Kapó 2. Hát sziasztok! Az előbb kb. 5 percen keresztül beszéltem, mert elkezdtem ezt a videót felvenni, és utólag vettem észre, hogy nem volt bekapcsolva a kamera, vagyis hát be volt kapcsolva, csak nem volt elindítva a felvétel. Úgyhogy most ismét itt vagyok. Sziasztok! Üdvözlök egy újabb vlogban titeket, és itt vagyunk a Margit-szigeten. Na jó, igazából nem a Margit-szigeten vagyunk, viszont ez pontosan úgy néz ki, mint a Margit-sziget. Még mindig itt vagyunk Koppenhágában, és szabadnaposak vagyunk, süt a nap, ami alapból most még nem látszik, de amúgy tényleg süt a nap. Csak most, ahogy elkezdtem vlogolni, természetesen bejött ide az égbe egyből egy ilyen hatalmas nagy felhő, ami kb. Eltakarja egész Koppenhágát. De mindegy. Ezek is mi vagyunk. Szóval, miután korán felkeltünk, és fittek, frissek vagyunk, arra gondoltunk, hogy megmutatunk nektek ismét egy újabb helyet. Amúgy egy nagyon-nagyon régebbi, talán az első videóim között volt, amikor ezt a helyet megmutattam nektek, de akkor még ilyen kis kezdőn, nem mint a most profi lennék, de akkor még kezdő voltam, még most is. Úgyhogy most ezt meg fogom nektek még egyszer mutatni, mert nagyon jó hely, a hely nyers vegán, és szuper jó ételek vannak, és smoothie-k, és acai bowlok, és nyers hamburgerek, meg mindenféle ilyenek. Oké, tehát most oda megyünk, de előtte természetesen megyünk kávézni. Amúgy egy hét múlva megyünk haza, úgyhogy készüljetek, mert jönnek a budapesti vlogok, fel fogjuk falni egész Budapestet, az összes vegán helyet meg fogom nézni. Amúgy tavaly, amikor otthon voltunk, akkor a Zenben voltam, illetve a Vegán Labban, de most úgy hallottam, hogy a Napfényes nagyon jó, meg a Grétának az étterme. Úgyhogy ezeket mindenféleképpen ki akarom próbálni, de hogyha még tudtok esetleg jó helyeket, akkor kommentbe írjátok meg, hogy mik azok a helyek, ahova érdemes menni. Ja, ennyi. És ne felejtsétek el, hogy július 30-án kint a Margit-szigeten 2 órától egy hatalmas nagy vegán tali lesz. Még is ütött a nap. Látjátok, mondtam, hogy süt a nap. Igen, de az a lényeg, hogy amúgy fent az oldalamon, a Vegán Kriszti oldalamon, a Facebookon megtalálhatjátok az eseményt, ott le van írva minden, de a lényeg az, hogy 30-án lesz 2 órától a Margit-szigeten, és remélem, hogy sokan ott leszünk, én biztos, hogy ott leszek, úgyhogy ennyi. Na, akkor most már mehetünk kávézni. Mehetünk kávézni? Mehetünk kávézni. Na tehát bejöttünk ide a kis tengerparti ladikhoz, ez kb. Úgy néz ki, mint egy kis ladik, és kikértünk egy kávét, illetve kikértünk egy aperolt, és ezt adják itt, mint espresso. 1000 forint. Hát 35 korona, nem szóval 1200 forint. És ráadásul ez a legrosszabb szerintem. Valahol ittunk. Kegyetlen. Nem beszélve erről az aperolról, én tudom, hogy milyennek kéne lenni az aperolnak, ugyanis ugye ahol dolgoztam és folyamatosan csináltam ezt az aperolt, illetve hát már nem egyszer kóstoltam, illetve ittam a különböző helyeken, és ez szintén a legrosszabb. Tehát most igazából megmondom neki őszintén, semmi értelme itt hűdejózni, hogyha nem jó, de ez nagyon rossz. Itt ülünk ezen a kis tégen, és rohadt jól néz ki minden, viszont szerencse, hogy nem ide akartunk eljönni enni, mert hogyha egy kávét nem tudnak normálisan megcsinálni, akkor milyen lehet a kajájuk. De mindegy.
Úgy innen lehet kibérelni ezeket a vízi bicikliket is, meg is mutatom. Láthatjátok, hogy onnan. De most nem lesz vízi biciklizés. Inkább sétálunk még egy kicsit, aztán megyünk enni. Időközben meggondoltuk magunkat, és arra jutottunk, hogy nem a nyersanyag helyre megyünk, ugyanis mondjuk igaz, hogy az finom, meg jól néz ki, viszont magunkat ismerve utána még mindig érsek lennénk, és kb. Mehetnénk egy újabb helyre. Így eljöttünk ebbe a Halifax nevezetű hamburgereshez, és itt kértünk 2 hamburgert, amúgy a hely nem vegán, viszont ez a burger teljesen vegán. Mint hogy azt láttátok is, vegán sajt van benne, ez a hús, ez pedig valami céklás akármi, látjátok, tele van uborkával, paradicsommal, sajttal, bustárral. Kikértem hozzá egy salsa szószt, illetve ezt a classic fries-t, sima egyszerűsült krumpli. Illetve a Dávid kikért magának egy hamburgert, ami nem kifejezetten vegán, viszont mentségéért válik, hogy ez a hús, ami benne van, ez zöldségekből áll össze, úgyhogy ja. Igazából ez már fokkal jobb szerintem, mint hogyha csirkét, vagy marhát, vagy sertést, vagy bármi mást kért volna hozzá. Közben visszateszem a helyre. Úgyhogy büszke voltam rá ismételten, mert ez egy tök jó dolog. Mondtam is neki, hogy milyen kis cuki, hogy ezt a zöldséges patét vagy húst kérte hozzá. Meg fogom tesztelni. Salsa szószt kértem ugye mellé, azt mondtam. Kicsit sok kéne hozzá. Szóval teszteljük is le. Amúgy ilyen hatalmas nagy. Na jó. Ez nagyon jó. Adtak hozzá kést villát, vagy a Dávid késsel villával eszi, a jó fiú. De hogy lehet nem burgert késsel villával lenni? Én nem vagyok úrinő. Meg fel lehet fogni ezt a burgert. És ez a céglás akármi, ez tökre úgy néz ki, mintha ilyen marhahús lenne. Ugye a cégla színe miatt olyan, mintha véres lenne. De természetesen nem az. Most már értem, miért adtak hozzá amúgy kést meg mindent. Ez nem lehet másképp enni. Tele a poci, és úgy érzem magam, mint egy 6 hónapos terhes. Úgy, azért szeretem ezt a helyet, amúgy korábban itt nem volt vegán lehetőség. 2 hónappal ezelőtt jött be ide is ez a vegán hamburger. És nagyon-nagyon jó. És ez tök jó dolog szerintem, hogy egyre több helyen van vegán lehetőség, illetve egyre több vegán hely is nyílik. Úgyhogy ez nagyon-nagyon jó. Menjünk egyet nasizni, szerintem lehet, hogy eszünk egy vegán fagyit. Nem?
vagy valami. Mert amúgy itt van mellettünk az a hely, ahol szoktunk járni kávézni, itt van a volt munkahelyem is, itt van ez a vegán pékség is, a vegán fagyizó is, úgyhogy ez egy ilyen vegán rész most itt. És mindenképpen kell innunk egy kávét is, mert az előző a hely, ahol voltunk, ahogy láttátok, kegyetlen. Dávid bement ide, hogy New Yorkerben, mert hogy 70%-os leértékelés van. Nagyon-nagyon sokan vannak amúgy. Ugyanis hétvége van és nagyon jó idő. Állítólag egészen 27 fokig föl fog menni a hőmérséklet, és itt is van. Itt a fánkot is. Na láttam valami szépet? Nem? Nem vett semmit. Üres kézzel? Ez egy fos. Ez egy fos. És nekem nem vettél semmit? Miért nem? Most kaptam. Még én sem kaptam ajándékot. Na mindegy. És most bement ide, oda. Úgyhogy megint itt maradtam a fánkjával. De most ide fogom, és ide le fogok ülni, mert fogom a telefont, a fákját és a kamerámat is. Na. Még hogy a nők kell rossz elmenni vásárolni. Na mindegy. Amúgy nem is értem, halljátok? Millió egy ember. Nagyon-nagyon. És meg is érkeztünk haza. Végre érzem amúgy, hogy egy kicsit meg is sütött a nap az agyamat. Mert egész nap a napon voltunk, sétáltunk a városba, ettünk, ittunk, kávéztunk, úgyhogy kellően jól vannak a makróink. Szerintem megettem legalább az egész heti adagomat, vagy makrómat. Közben mindjárt előtt a busz. Valószínű, hogy még egy koppenhágai vloggal fogok jelentkezni, viszont azután már Budapestre fogok jelentkezni, és fel fogjuk halni egész Budapestet, illetve megnézzük a legjobb kávézókat is. Már nagyon várom, mert utoljára decemberben voltunk otthon karácsonykor. Itt az ideje, hogy meglátogassuk a családot, meg minden. Amúgy valamiért, tehát így többször kell fölvennem ezt a elköszönő részt, mert valamiért nem tudok beszélni. Na de mindegy. És még egy dolgot szerettem volna nektek mondani, hogy több kommentet, illetve üzenetet is kapok azzal kapcsolatban, hogy akcentusom van, illetve volt, aki megkérdezte azt is, hogy magyar vagyok-e, és hogy miért magyarul szólnak a vlogjaim. Hát azért, mert igazából magyar vagyok. Teljesen, tehát még hogyha nem is tudok beszélni, mármint, hogy tényleg, tehát vannak igen, ilyen esetek, amikor nem jön a magyar szó a számra, illetve nem rakom helyesen össze a mondatokat, de igazából ez csak azért van, mert
20 éves korom óta, tehát 9 éve, majdnem, hogy 10 éve én már külföldön élek, és nagyon sokat használom az angol nyelvet, úgyhogy automatikusan is néha az angol nyelvtant akarom összekapcsolni a magyarral, illetve automatikusan is nagyon sokszor nekem angol szavak jutnak előbb eszembe, de ez nem azt jelenti, hogy nem tudok beszélni magyarul, mármint, hogy most oké, poénból persze van, hogy nem tudok beszélni, de mindegy. Tehát magyar vagyok, igen, és nem tudod kicsit beszélni magyar. Na mindegy, a videóm most itt véget ér, remélem, hogy tetszett nektek ez a vlogom is, az utolsó előtti dánieli vlogom. És ha igen, akkor kérlek, hogy lájkoljátok szokásatok szerint, hogyha tetszett, és iratkozzatok fel, hogyha még nem tettétek volna meg, illetve tudtok követni Facebookon is, ugyanis van egy Facebook oldalam is, szintén Vegán Krisztin néven vagyok fönt, ott megtalálhatjátok a napi posztjaimat, vegánsággal kapcsolatos posztokat, illetve említettem képeket, illetve ott is megosztom ezeket a vlogokat. Úgyhogy azt is tudjátok lájkolni, illetve csatlakozhattok. Ennyi, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és hogy megnéztétek ezt a videót. Legyetek jók, és találkozunk legközelebb. Mindenbe. Ez egy szar. 120 korán. Még egyetlen egy dániai vloggal fogok jelentkezni, és a következő már Budapestről fog. És a következő már Budapesten fog... Valószínű, hogy még egy koppenhágai vloggal fog jelentkezni, és az azutáni, a következő már viszont... Megvan. Most magyarázd meg, hogy magyar vagy. Magyar vagyok, csak nem tudom. Na, valószínű, hogy még egy koppenhágai vloggal fogok jelentkezni, viszont azután már Budapestről fogok jelentkezni. Jó, mert utoljára decemberben voltunk otthon karácsonykor, úgyhogy most már itt az ideje, hogy egy kicsit megnézzük itt az ideje, hogy meglátogassuk a családot, meg mindent. Amúgy valamiért, tehát így többször kell fölvennem ezt a elköszönő részt, mert valamiért nem tudok beszélni.